Sziasztok srácok, én Alex vagyok, és kijöttem focizni, aztán, hogy hívnak, ja Ricsinek van egy ilyen szegvély. Szóval most kipróbálom, ez az első szegvélyezésem. Hogy álljak rá egyébként. Csak állj rá, normálisan, gyorsan mind a Ez kettőt. elindul, hát? Aha, gyorsan mind a kettőt. Hátrébb megyek. Így. Várjál meg. Ugyanolyan pozícióban legyen mind a kettő. Jaj. Nagyon szar. Az egyiket hajlítsd be és úgy kanyarodsz. Úgy. Jaj. Egyiket hajlítsd be, a másikat ne. Úristen! Kapaszkodnom kell, muszáj. Hátrafelé meg ugyanúgy, ahogy előre. Baj van. Jaj. Várjál, inkább előre feleljesnek meg. Nagyon lassú. Jaj! Ha akarod, 20 km/h-val megy. Ez egész jól megy, szerintem. Kicsit lassú. Hát akkor gyorsíts be. Nem tudom, hogy kell. Hát ugyanúgy, előre lépjen nagyot. Olyan megmutatom, adjad? Nagyon hajlíts be előre. Szóval így. Aha. Hú, ezt akkor lehet, hogy mennyibe kerül? 50 000 minimum. 50 000 minimum? Aha, és ehhez van még egy távirányító, stb. Egy ilyen tudod, bekapcs, kikapcs. Úristen. Hops. Tanultam ezzel menni, hát nem vagyok. És kevesebb 2 perc alatt. Majd 2 percre megy a videó. Igen? Aha, 3. Most. Tényleg ez az első szegvélyezésem, szóval. Nehogy azt higgyétek, hogy átvágok. Állj! Bocs! No. Menjél gyorsabban. Várjál, Hogyha túl gyorsan mész, elkezd csipogni. Aha. miért? Mondja, hogy ne menj olyan gyorsan. Olyan, egy kicsit hátrébb megyek. Nyugi, még én sem estem el. Na, akkor most megpróbálok így vlogolni egy kicsit. Szóval életem első szegvélyezése, és ott van Ricsi egyébként. Megengedte, hogy kipróbáljam, de hát ez rohadt jó. Azt hittem nehezebb egyébként. Néztem ilyen videókat, aztán volt, hogy elestek meg ilyenek. Nagyon sok olyan videót láttam. Most megfordulok megint. Nem remegek. Na, hát akkor erről is készült videó, életem első szegvélyezése. Szóval ennyi. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a többi videóért. Megszóltam, sziasztok!